Hogyan állj ki magadért? Mit jelent ez a hétköznapokban, a valóságban, a gyakorlatban? Az első és legfontosabb, hogy azt megértsd, vagy megválaszold a magad számára, hogy mit jelent az neked, hogy kiállni magadért? Mi az, hogy magamért állok ki? Mit akarok csinálni és elérni akkor, amikor magamért állok ki? Legtöbben erre azt a választ adnák, hogy hát érvényesíteni akarom az igazamat, az elképzeléseimet, a szándékaimat. Na jó, de mi az, hogy érvényesíteni? Hát az elképzeléseidet, a szándékaidat egyszerűen csak valósítsd meg. Nem, olyankor szokott megjelenni az önmagamért való kiállás igénye, amikor a szándékaimban, az elképzeléseimben valaki akadályoz engem. Vele szembe kell érvényesítenem magamat. Általában pont ez egy harcos jelenlétet szokott kihozni az emberből, de azzal valójában nem fogsz elérni semmit. Szóval mit jelent érvényesíteni önmagadat békés úton, tudatosan? Tarts velünk a videó folytatásában!